Feltétel nélküli alapjövedelem, ingyenes egészségügy, házasság mindenkinek. De mégis, hogy jönnek ide az emberi jogok? Nos, ez egy régi történet. Egy spártai király egyszer megmagyarázta a perzsa uralkodónak, hogy miért olyan veszélyes ellenfelek a görögök. Mert az ő uruk és parancsolójuk a törvény, amelyet jobban félnek, mint téged az alatvalóid, és azt teszik, amit a törvény parancsol. A törvény félelmeit azt jelenti, hogy nem a szenvedélyektől vezérelve, hanem a józan ész alapján döntünk. A különbség tehát az, hogy a zsarnok haragjától félő perzsával szemben egy görög a belső törvényt féli, ezért nem hátrál meg a csatamezőn. A görögök tudták, hogy hatalmas szakadék van az emberi cselekvésben. A probléma örök és mindenkit érint. Az ember természete szerint ugyan értelmes, de szabad akarata van. Tetteink óhatatlanul elmaradnak a szavainktól. Mindennapi tapasztalatunk, hogy felismerjük, hogy mit kell tennünk, de mégsem tesszük meg. Az ember szívébe írott természettörvény az, ami segít megkülönböztetni a jót a rossztól, a helyest a helytelentől. Arra tanít, hogy az értelmünk és a szenvedélyeink harmóniában legyenek egymással. Ezt a harmóniát nevezzük erénynek, a jó szolgálatába állított szenvedélynek. A klasszikus nézet feltételezi, hogy van objektív jó, amely megismerhető. Így, ha megértjük, hogy mi a célunk, és ha elérjük azt, akkor leszünk boldogok. A természettörvény tehát nem korlátozza a szabadságunkat, épp ellenkezőleg. Ez teszi igazán szabaddá a cselekvőt. Legalábbis így gondolták a klasszikusok, Szókratész, Platón és Arisztotelész. Ezt a szakadékot tehát nem a keresztények találták ki, de a kereszt botránya hozta újra napvilágra. A hit, hogy Isten fia meghalt az emberek bűneiért. A középkorban megkeresztelték Arisztotelészt. A gyakorlatias görög megközelítést összeegyeztették a keresztény tanokkal. Azonban a modernitás alkonyán két forradalmian új elmélet született a szakadék áthidalására. Az egyiket Niccolò Machiavelli alkotta. Ő nem vetette el a természettörvényt, de azt hirdette, hogy a fejedelemnek tudnia kell, hogy mikor lépjen a bűnös cselekedetek útjára. Ha választania kell, akkor jobb, ha félik, mint ha szeretik. És ha úgy adódik, akkor el kell temetnie a lelkiismeretét, hogy learassa gonosz cselekedeteinek pozitív gyümölcseit. Mert úgy szokott történni, írja Machiavelli, hogy az olyan embernek, aki mindenkihez jó akar lenni, gonoszok okozzák a vesztét. A másik elmélet Martin Luther nevéhez fűződik. A német szerzetes elutasította az egyház hagyományos tanítását a megigazulásról. Ennek az a lényege, hogy egyedül az jut a mennyországba, aki nem csak hisz, de jól is cselekszik. Luther azonban úgy vélte, hogy az üdvösség elválasztható a cselekvéstől, mondván sola fide, egyedül a hit számít. De ha egy hívőnek nincs szüksége jó cselekedetekre, akkor törvényre sincs. Ezért a törvény elsődleges funkciója nála abban áll, hogy bemutassa, ezt a lécet lehetetlen megugrani. Machiavelli tehát a félelmet helyezte a természettörvény helyére, Luther pedig egyedül a hit szubjektív aktusát hangsúlyozta. Ilyen előzmények után érkezünk a természettörvény kora után a természetes jogok korába, ahol már nincs objektív jó, vagy legalábbis nehezen megismerhető. Így már csak azt az elvet kell védeni, hogy mindenki úgy legyen boldog, ahogy akar. Ez a természetes jogok lényege. De hogyan történt ez? Thomas Hobbes végképp felszámolta a görögök praktikus hozzáállását a cselekvéshez. Aláásta a keresztény tanítást a természettörvényről és a szabad akaratról. A liberalizmus atya volt az, aki elválasztotta a jogokat a törvénytől. Az emberi létezés alapját a haláltól való félelemben látta. Az egyének szerinte teljesen szabadok és nincsenek mások iránt kötelességeik. Hobbes világában tombol az erőszak. Mindenki harcol mindenkivel, és önvédelmi küzdelmében mindenkinek mindenhez joga van. A probléma ezzel az, hogy így a jogoknak már nincs jelentése. Egy olyan világban ugyanis, ahol ember-embernek farkasa már nincs természettől. És ahol már morális iránytű sincs, miért lennének jogok? Ha így értelmezzük a természetes jogokat, akkor előbb-utóbb a vágyainkat is emberi jognak nevezzük, és az egyetemes egyenlőség nevében hadat viselünk a józanész ellen. Ezt látjuk akkor, amikor a korlátlan jogkiterjesztés aláássa az egyház, az egyetem és a nemzetállam tekintélyét. Ez logikus, mert ha az akarat és jog azonos, akkor a kérdés már nem az, hogy helyese, amit akarunk, hanem hogy hogyan érjük el, amit akarunk. Ha tetszett a videó, iratkozz fel az Axioma YouTube csatornájára.